Tisztelt emlékezők, kedves barátaim, nemzettársaim! A kommunizmus ennek a tívolyult eszmének elszenvedőire, áldozataira emlékezünk. Tisztelt emlékezők! Több millió, 100 millió embert végeztek ki, tettek földönfutóvá, ez sátáni eszme agyrém végrehajtói. A kommunizmus elméletét egy olyan népcsoport, de inkább faj dolgozta ki, amely faj a népcsoport képtelen embertársaival békében élni. Az önzés, a mások kizsákmányolása áll, hagyja előre céljai megvalósításában. Megjegyzem, és a történelmünk is ezt igazolja. A magyar emberre soha nem volt jellemző, de nem is tette, hogy saját népére, nemzettestvéreire támadja. A kiegyezés után úgy gondoltuk, mi magyarok, végre mások igáitól megszabadultunk. Abban az időben más népek rájöttek, hogy számukra az idegen fajhoz tartozó nemzetük megrontói, ezért elzavarták, kiüldözték ezeket az idegeneket hazájukból. Sajnos eleink nem figyeltek, nem tanultak mások hibáiból, és a kiegyezés örömében engedtük, hogy az elzavart, elüldözött faj hozzánk beszivárogjon, letelepedjen. Főként az ország keleti részébe telepedtek be ezek a sátán fattyai. Mint tudjuk, a fertő gyorsan terjed, ezért rövid idő alatt ellepték hazánkat sátán küldöttei alattvalók. Mint roppantó járvány, úgy tört előre a patkánylázadáskor e faj igazi arca a vörös terror, a vörös rémuralom alatt. Rettegés, félelem volt az egész ország. A rövid ideig, de annál kegyetlenebb bolsevista rémuralom főalakja, Kun Béla, a borzalom maga. Ahogy vezérük Kohn, úgy többségük is a beszivárgott szamaritánusokból, farizeusokból és elfajzott magyarokból állt és áll. Ám a leghírhettebb közülük, akire van egy igazi jellemzés, a magyarországi barbár bolsevista uralom egyik legfélelmetesebb és legvérenzőbb népbiztosa, Szamuely Tibor volt, aki mellett a világtörténelem híres brigantjai, könyörtelen banditái és veszedelmes inkvizítorai mind eltörpülnek. Ez a vezérgyilkos és a többiek egyszerűen csak Szamuely fiú, a barbár vérengző horda végig söpört az országon, s amerre jártott, tapasztott, kivégzett, legyilkolt emberek sokasága kísérte útjukat. Nem válogatta. Volt hova név szerint mentek, de veszélyben volt az is, aki épp az útjukba került. Vérengzésük egyik közeli helyszíne Csorna volt, ahol húsvét hétfőn akasztatott fel 7 ártatlan embert ez a vérengző harami. A bolsevisták, kommunisták, vámosok ezt az időszakot első köztársaság néven nevezik beteg elméjükkel. De ezeknek köszönhetjük hazánk szétdarabolását, nemzettestvéreink elszakítását. Felélegzett a nép, mikor véget ért álmok futása. Tisztelt emlékezők! Felsóhajtott hazánk, a magyar emberek visszanyerték szabadságukat, életkedvüket, mert jött egy gondolkodó magyar, Horthy Miklós. Őt, hazánk kormányzóját, az ország helyreállítóját, ezek a komcsik, a sátán fattyai, háborús bűnösként akarják még ma is beállítani. Megjegyzem, a kis időre is, de visszahozta nemzettestvéreinket, ezzel is bizonyítva, soha nem szabad feladni. Soha! Mivel a komcsik félnek az igaz emberektől, a Horthy korszakban igazi patkánymódjára a föld alatt folytatták tevékenységüket, de teljesen nem írtottak ki Magyarországon. Azoknak, akiknek muszáj volt, elmenekültek és a közeli országokban bújtak meg. De többségük a bolsevista Szovjetunióban folytattak ártékony tevékenységét.
Lenin után Sztálin és bandája vitte tovább a tébolyult eszmét, adott útmutatást ezeknek. Igazán a második világháború alatt és után terebélyesedett ki e faj eszmeisége teljes nagyságában, gátlástalanságában Európában és a világban. Az elvesztett háború után jött a kommunista diktatúra virágkora, szocializmus néven. Előjöttek a patkányok, a megszállókkal betordultak, hogy kiéhessék újabb barbár vérszomjas ösztöneiket. Megszállhatatlan politikai fel, a hazafiak kivégzése, akasztása, munkatáborokba zárása következett. Köztük a Máleki robot, a Szovjetunióbeli, az úgynevezett Gulag csoporthoz tartozó 476 darab kényszermunkatáborban, Szibériában, a végtelenben, embertelen körülmények között, éhezés, kínzás és rabszolga sors várt honfitársaikkal. Ahova egyes becslések szerint a fogságba esett katonák és elhurcolt civilek, összesen 6-700 ezer fő magyar került, és körülbelül 150 ezer fő honfitársunk tér csak haza. És hol vannak a többiek? Soha nem derül ki az igazság. Az itt elhunytak számát 20 millióra becsülik. Volt köztük egy író, kinek 11 évig biztosították vendégszeretetüket, ő így fogalmazta meg jellemüket. A kommunistánál kártékonyabb és veszélyesebb embertípust még nem produkált a történelem. Cinizmusuk, szemtelenségük, hatalomészségük, gátlástalanságuk, rombolási hajlamuk, kultúra és szellemellenségük elképzelhetetlen minden más, normális, azaz nem kommunista ember számára. A kommunista nem ismeri a szégyent, az emberi méltóságot, és fogalma sincs arról, amit a keresztény atika így nevez, nem ismerem. A kommunista eltorzult lélek, egészséges szellem, európai ember nem lehet kommunista. Nincs olyan vastag bőrtig élő hazugság, amit egy kommunista szemrebbenés nélkül ki ne mondana, ha azt a mozgalom érdeke, vagy az eltársok személyes boldogulása így kívánja. Alexander Szolzsenyicin. Így döbbenetes, de igaz szavott. Hazánkban mintegy 100 munka és átnevelő tábor börtön működött. A leghírhettebbjei: Recski munkatábor, Hortobágyi átnevelő tábor, Márianosztai börtön, Andrássy út 60, a Borzalmak házán. De kik is voltak ezek? Kaifás leghírhettebb utódai: Rákosi Rosenfeld Mátyás, Péter Eisenberger Benjamin Gábor, Nagy Imre Mártír Komcsi, Kádár Csermanek János és csapatuk az AVH. Mit élhettek át magyar testvéreink ezektől a megháborodott élőlényektől? A túlélők elmondásaiból sok mindent megismertünk, megaláztatások, kínzások, elképzelhetetlen változata is véletlen elhalálozások, mindezt annyira elvetemülten tették, hogy a látszatra sem adtak. Az elhunytak, felakasztottak, legyilkoltak, egyszerű, jeltelen, közös gödörbe lettek elföldelve. Igen, elföldelve, jeltelenül. De hozzátartozott vérszomjas rabló tevékenységükhöz a kitelepítések, áttelepítések is. Családoknak kellett ősi földjüket, házukat otthagyni a tébolyult eszme kártékony kiterjesedéséért. Az államosítás, a kisemmizés ugye utólag bebizonyosodott, hogy abból is kivették részüket, uzsorájukat, és ezt tartott az úgynevezett rendszerváltásig, de vissza 40-es, 50-es évekhez. Az egyszerű magyar családok ezreit szállásolták el Juhakolba, Istállóba, persze kijárási tilalommal fűszerezve. Miközben a komcsik, az idegenek, a farizeusok dőzsöltek az elkobzott, elrabolt javakba, mások verítékével felépített házakban.
Tisztelt emlékező, meddig lehet tűrni? Erre nincs válasz. Az ember azért ember, hogy vágya legyen, szabadság vágya. Jött a várva várt 1956 forradalma, és vele a szabadság, boldogságérzése. Rövid volt, mert árulók kerültek az őszinte magyar elképzelésbe. Letörték, eltiporták a magyar szabadságot, tekik a kommunisták, Kádárék, a szovjetek, az emberiség fertője. Ezek az eltordulók, bosszúvágyok, vérszomjas komcsik, városok. És jött az újabb megtorlás, börtönakasztás, jeltelenség, politikai perek sokasága, körömtépő vallatása. A karhatalom vigyázó szemeitől, erejétől védve. Félelem és bizonytalanság uralkodott a magyar nép között, miközben ezek a komcsik, az idegenek éltek, virultak. De utóbb igyekeztek az embereket maguk mellé szelídíteni, szemináriumokat, előadásokat szerveztek. Nyugodtabb, de ugyanúgy elnyomott évek következtek, ez volt az úgynevezett gulyás kommunizmus. Kicsit adtak a dolgozónak, a javakat megtermelőnek, a magyar gazdaság kiépítőinek is. Mivel a magyar nép dolgos nép, épült hazánk, megtermelte, amire szüksége volt. Még hitelekre is kellett, hogy megsegítsük szegény, kommunista testvéreinket. Miközben az idegenek, az uzsorások gazdagodtak, s véltek, hogy az emberek megint felébrednek, jogaikat akarják, és többet az őket megillető javakról. De ezek a békességben soha írni nem tudók kitalálták, megtervezték a rendszerváltást, ami magyarul módszeres rendszerváltás. Ezek írták a forgatókönyvet, ezek mutatták az irányt, ezek szabták a feltételeket, köztük azok családtagjai, leszármazottjai, akik az 56-os vérgőzös megtorlást nevezényelték, végrehajtották. Nem elég hangsúlyozni az idegenek, parizeusok, vámosok és ezek kiszolgálói. De mennyire naivan voltunk? Vagyunk. Nézzük magunkba, mi nem a komcsik áldozatai vagyunk. Elhisszük ezeknek a komcsiknak, farizeusoknak, kaifásoknak, hogy amit mondanak, az nekünk jó. Értünk van. Módszerváltás. Elvettek, privatizáltak minden gyárainkat, mezőgazdaságunkat, mindenünket. Ami az államé volt, a milyen, az idegenek, farizeusok kezére került, és ezek lerombolták. Még a tüntetést is Saul Mester tanítványai szervezték saját maguk ellen. Bárai Sándor bölcsen miként is fogalmazott. A kommunizmus megbukott minden értelemben, de a kommunistáktól nehéz lesz megszabadulni, mert senki sem olyan veszedelmes, mint egy bukott eszme haszonélvezője, aki már nem az eszmét védi, hanem meztelen életét és a zsákmányt. Ezek után nekünk mi maradt? Mink van? Néhány külföldi kézben lévő gyár és már semmi. És mi jut nekünk? Adósság, hitel és rabszolgasors. Igen, amit ezek irányítanak. A hatalom elfogadta február 25-ét a kommunizmus áldozatainak emléknapjának. Igen, van egy nap, hogy a regnáló hatalom felemeli a szavát az áldozatokért. De másnap, igen, másnap elnézést kér az előző napi mondataiért az idegenektől, a felelősöktől. Kedves nemzettársaim, hát nézzünk körül édes hazánkban, és az elszakított szórványban. Hívjuk fel barátaink figyelmét, ami most van, amit csináltatnak velünk, pár évig még valahogy elmegy. És mi lesz gyermekeinkkel, unokáinkkal? Mit tudunk nekik adni, rájuk hagyni? Hiszen minden ezek kezében van, lesz, akik felelősek mindenért. Él, mint Marci hevesen mondja a magyar. Gazdagodik, kiemelt nyugdíjat élvez, és nap mint nap megalázza a keresztény magyarságot, gyönyörű hazánkat, nemzettestvéreinket. Friss példa, Szolnok kosárlabda meccs, egy hete volt.
a kiválasztott fajcsapata ellen. Kitiltották, nem engedték be a magyar zászlót, a legszebb nemzeti jelképünket. Hova vezet mindez? Tisztelt emlékezők, nemzettársai, ne hagyjuk, hogy elvegyék ősi földünket, édes hazánkat, életünket. Adjon az Isten szebb jövőt, köszönöm, hogy meghallgattak.